Parancsoljon. Jó napot kívánok mindenkinek! Major Vörös Anna vagyok, a Csolnoki Klubkönyvtárnak a munkatársa, és szeretném felhívni figyelmüket a 19-én szombaton délután tartandó nyárbúcsúztató rendezvényünkre. 13 órakor kezdődik a rendezvény, ugrálóvár lesz a piti gyerekeknek, ezen kívül arcfestés, kézműves játszóházak, nemezelés, sárkánykészítés lesz. 14 órakor Bali Franciskának, egy fiatal képzőművész növendéknek a kiállítás megnyitója lesz. Ezek után pedig az Alfadó Kutyaiskola fog egy bemutatót tartani. Utána pedig, ahogy ez a program lebonyolódik, rögtön jönni fog egy bűvész, Galambos Fecó, ő lesz a vendégünk. Ezen kívül lesz mazsorett bemutató, két tánccsoport, a Pápai Színjátszókörnek a Földköldöke című előadása, és a végén pedig egy hastánc csoport zárja a programot. Sok szeretettel várunk minden kedves érdeklődőt. Köszönöm szépen.